járunk terepi műsorokra, jönnek be hozzánk vendégek, a presszóba is, pannonreggelibe is, és a fiatalosabb témákat szoktuk megcélozni, meg természetesen közérdekű infó. Tehát ahol most vagyunk, az a szerkesztőség. Tehát minden, ami elkészült tévére riport, az ugyanúgy rádióban is elhangzik. Rádióban is van két híradónk, az újságírók dolgoznak, akik kint voltak terepen, fölvettek valamilyen témában interjúkat. Üljetek le, akinek jut, az üljön le. Itt most ez csak egy ilyen ideiglenes díszletelem, tehát itt nincs állandó díszletünk, nincs olyan berendezett, épített díszletünk, mint a lenti stúdiókban. Volt már itt elég komoly díjátadó, kaláka koncerttel, gyerekekkel. Hát finom hangon. Peti. Látszik a pattanásom. Tehát egy finom mozgásokra igen. Van kitalálva. Tehát tényleg. Egy... Sponzort. Igen. Köszönöm szépen, jó. De hogy mégis a mimikáddal, a szemeddel vett fel a kapcsolatot a nézővel. Ez a hatalmas munka és tanulás, hogy vannak már tényleg évek óta ezzel foglalkoznak. Köztük van ugye a Pintér Molnár tanárnőnek. Majd arról lesz szó, hogy mi lesz azzal a területtel, ami 46 évig adott otthont a szabadkai szeméttelepeknek. Ezen kívül körbenézzünk az ingatlanpiacon, és ajánlok egy jó könyvet is. Tartsanak velünk!